Üdvözlöm a kedves nézőket, itt Kent a Besz ismételte, és folytatom a My Little Pony Game of Thrones-t. Páran, na. Legutóbb ugyebár ott hagytam abban, hogy megint elkezdtem csinálni a... Mi is az? Derindu frissítéstek a legújabbik részét. Hát azért mondom így, mert pontosan már nem tudom, hogy hol tartottam, mert egyszerűen... Na szóval a lényeg az, hogy már rég volt. Na. Akkor folytassuk a dolgokat. Szokásom a szívem mutatom, hogy mi is történt, mielőtt még belevágnánk a dolgokba. Voltak olyan fajta ponik, akiket még a játék bedobott, mint például Mr. Weddle, meg Big Daddy McClot, akiket meg lehetett venni kedvezménnyel. Aztán persze bejött a... egy újfajta bundle, ami 70%-os kedvezményt lehetett megvenni, benne volt az a cipát, vagy kipetli, vagy nem tudom, hogy kezdte ejteni, szóval az a krokodil volt benne. 30 gem meg persze wild fan, 2500 forintért, és végre megszereztem ezt a hench pónit is. Na, olvassuk fel, hogy miről van szó. The treasure finally, thanks for your help, I make sure this get to the museum. Guys, the museum can't wait, Dr. Caballeron and his hench ponies are after us, vagy hench ponies after us. Igen, amíg láthatjátok, hogy végre megszereztem a point, menjünk és rakjuk akkor ki. Later. Kérdezhetitek tőlem, hogy miért vagyok ennyi izé letörve. Hát egyrészt azért, mert már késő, nagyon késő, ilyenkor már régen csináltam videót. Nézzük csak, hogy mik is a legújabbik eventek. Igazából semmi újdonság nincsen. Ez mint mindig senkit nem érdekel, engem meg főleg aztán nem. Kicsit belagolt, de mindegy. Na. Szóval megszereztem a pónit, úgyhogy végre ideje, hogy kirakjuk őt. Hogyha mondjuk bedobná. Hát gondolod, hogy lakik valahol. Igen. Na ez is megvan végre. Azért végre, mert már tudjátok, hogy milyen hosszú idő telt el, mikor ezt megszereztem. Nem is biztos, hogy el fogunk tudni kezdeni a játékot. Már elkezdtem, csak hogy megszerzem a pónit. Na. 80-ként lehet vele játszani. Hench pony. Azt hiszem, hogy úgy kell ejteni. He's always around when the doctor needs henching. Always around when the doctor. Nem Dr. Who-ra gondolom, hanem Caballeronra biztos. Biztos. How'd he get his nickname? We'd like not to mention. Most tudom én. A lényeg az, hogy mindig... ott van, ahol a doktor is. Valami ilyesmivel van szó. Hát, mivel ugye... az erősítőm megvan, ezért... hogy dolgozik. Az jó. Azért... zállatom, hogy... elkezdjek vele haladni, mert akkor így... hát már így sem elég késő van, és már megint ez az idő. Nagyon jó. Igazából csak ennyi lett volna a játék végül is, de azért játszunk valamivel. Nem akarom egy nagyon rövidre húzni, eddig menjünk el... akkor nem megyünk el Szitteppel Ékröszbe. Egyáltalán most nézem, hogy minek... egy pillanat türelmet, mert azt nézem, hogy minek ég nálam a villany, amit szoktam felkapcsolva hagyni. Egy pillanat türelmet. Na, itt is vagyok, sokkal jobb. Istenem, hogy egyszer nem tudok én normálisan elutazni mostában, nem tudom miért. Az a baj, emberek, hogy ez a mostani frissítés nekem nagyon nem kedvez. Nagyon nem kedvez, mert hát az egyik ok az az, hogy ilyen későn jött le, hogy ilyen késő az óta, amikor nem tudok vásárolni a kártyával, a másik pedig az az, hogy ezekkel a termelési, hogy nem olyan...
Nagyon jó, ezzel fogom elhúzni az időt, hogy belépjek, nem tudom ez miért csinálja. Na mindegy. Istenem, hogy nem tudok én, lehet, hogy ezzel lesz ilyen hosszú videó, és akkor nem is kéne annyira foglalkoznom, pardon, azzal, hogy szóval nem kéne azzal foglalkoznom, hogy akkor milyen húzom ki az időt. Szóval, hogy nem kedvez nekem az egyik ok az, hogy így ilyen későn adtam, amikor nem tudok vásárolni, a másik pedig a materiáloknak az esése okoz nekem gondot. Egyrészt az a baj, hogy ezek a mostani pónik, hogy ezek a mostani pónik olyan hosszú ideig termelődnek. Szóval olyan hosszú ideig termelődnek ezek a pónik, hogy nagyon sok, tehát nem is tudom összegyűjteni időben, nagyon sokáig termelődnek. Másrészt pedig képzeljétek el, hogy valamikor meg az esetek többségé, az esetek 50%-ában adnak. Tehát valamikor adnak, minden másodiknál adnak csak. És ez engem, fú, ne tudjátok meg, hogy mennyire fölhúzott. Mondta is magamnak, hogy ez nagyon szép. Legközelebb, hogyha lesz egy ilyen event, az remélem, hogy már tényleg akkor lesz, jönne, amikor már lesz a kártyán fizetni való. Na, akkor, ahogy mielőtt kirobott volna a motto, hogy menjünk akkor Sweet Apple-ék közben, de nem jutott eszembe is. Sicsikünk Sweet Apple-ék közben. Nem. Csak azért, hogy arassunk egyet és berakjuk a karaktert dolgozni. Na. Akkor még irány a Canterlot. És na, ott egy burpee doboz, nem adott semmit. De nem is baj, hát ez is például egy óráig termelődik, tehát miért nem lehet az, hogy fél óránként, én ezt nem értem. Na, jön akkor vissza a Ponyville. Mindjárt kitalálom, hogy mivel játszunk emberek, csak még egyszer vissza akarom a pónikat termelni. Mondjuk azt nem is beszéltük meg, hogy miket csinálnak tényleg. Igazából ez most nem érdekel, majd visszanézem a visszanézem a videót, és majd úgy fogom még ezt is berakom. Legfeljebb visszanézem a videót, és úgy fogom elmondani, hogy miről szól, vagy én nem tudom, tehát az a baj, hogy pardon, hát úgy kicsivel több mint két napom van még rá, hogy hát majd hogy nem három nap, hogy összegyűjtsem, de hát 75 Liana Rob, hát az inda kötelet, hogy fog ki tudni összegyűjteni ezzel a két pónival? Egyszerűen lélehetetlen emberek. Úgyhogy szerintem sem Quibble Pants, de még inkább ez a Concierge, nem tudom, hogy kejteni póni sem lesz meg. Úgyhogy remélem, hogy azért Bundle-be visszajönnek, azért is mondom, mert hát nekem az előző játékban, közben megnézem, hogy hol tartok, hát egész jól tartom magam, tehát az termő csak meg lesz most már. Szóval, hogy azért is mondom, hogy remélem, hogy visszajön, mert pardon, hát láthatjátok, hogy kéne azért, hogy visszajöjjön, mert nekem nincsen meg, szóval most nézem, hogy hol a bundle. Hol a? Elnézést, csak azt nézem, hogy hová lettek a bundle-ök? Hát még ezelőtt voltak. Na jó van, hát remélem, hogy visszajönnek még. Pardon. Jó, mivel játszunk? Az a helyzet, hogy fogalmam nincs.
mivel játszunk. Most inkább elmegyek Kenterotba, és majd ott fogok játszani. Akkor... Hát, irány Kenterot. Mondom, bocsánat, hogy csak ez a... Mondom, ez az event, ez annyira... kiakasztott engem, hogy már szinte elment az egész játéktól a kedvem. Jó, hát már sem tudok csinálni, úgyhogy ideje, hogy Kokóval játszunk egyet. Igazából volna témám, de... pardon. Inkább ezzel az egész eventtel kapcsolatban beszélek, mert tényleg ez a... Az, hogy... Olyankor hozzá le, de még csak az nem is lenne baj, hogyha van ilyen event, azt mondom, de legalább akkor ne ilyen két hétig tartson, legalább akkor tartson egy hónapig legalább, vagy mit tudom én, valami másfajta módot talál ki, mert hogyha tényleg így valaki, mint például én nem tudok úgy időben bevásárolni egy-két dolgot, akkor meg vagyok lőve egyszerűen emberek, meg vagyok lőve, és ez engem iszonyatosan zavar. Igazából tényleg nekem tetszik ez az event, jó is, csak hát ez így nem járható út. Hát legalábbis számomra nem. Kivel menjek még? Kéne még mennem valakivel. Csak nem tudom, hogy kivel. Mondjuk, hol van? Nem is ő... Ja, ez sem ő. Igen, itt van. Menjünk még egyet az Architecture Unicorn-nal játszani, mert más nem tudok kitalálni, tényleg. Pardon. Szóval igen. Valami másfajta módot kell. De tényleg nem volt jó az az egyetlen mega event, amikor Krenk és Matildának volt az esküvője? Az az egy event, az jó lett volna. Azt hittem ez a mega event, mondom, olyan lett volna, mint Spike, hogy ilyen... hát, hogy mondom, ilyen storyline küldetés, vagy különböző küldetéseket kell megcsinálni. Mondom, a dekorációk miatt gondoltam, mert Krenk és Matildának az esküvőjén nem voltak úgy bemutatva a dekorációk. Vagyis hát lehet, hogy voltak, csak én nem vettem úgy észre, de... mindegy, azt hittem, hogy olyan lesz, mint... egy storyline lesz. És nem ilyen. Már tényleg másra készültem. A büdös mindenség itt nekik már elnézést, de... Jó, nem repültem, nem is baj. Hát, ja. Ugye eltűnt itt mindenki. Jó, szerintem akkor irány vissza a Ponyville, és akkor hát most ne haragudjatok, hogyha tényleg ilyen rövid. Bár szerintem ez a belépéssel, majd az, hogy visszalépek a játékba dolog, az azt szerintem elég sok idő elment. Közben is szerintünk Ponyville-be. Nagyon jó. Eltűntek a bundle-ök. Hát ez nagyon szép, komolyan. Nem tudom, Quibbopens az nem lesz meg nekem, az biztos. Hát, ahogy tudom, megcsinálom, de semmiképp sem lesz meg nekem, úgy érzem. Jó. Hát mindegy, tényleg el is ment a kedvem a játéktól szerintem, most tényleg ne haragudjatok, én most nem vagyok dühös, egész egyáltalán se kér, csak tényleg az, hogy ilyenkor dobták be, én legalább akkor dobták volna tényleg be, amikor lejött a frissítés, most miért kellett ilyen hosszú, nem is hogy hosszú, hogy miért kellett pont akkor izélni, amikor már nem tudtam vásárolni, hát... Nem értem. Na jó, szóval megyek is, mert most tényleg kiakasztott engem ez a játék. Tényleg ne haragudjatok, senkire nem haragszom, meg senkire se vagyok most dühös. Csak egyszerűen nem értem ezt a játékmenetet. De ez remélem, hogy azok a bundle-ök, amik most voltak, azok egy kicsikét átlakítva is, de remélem, hogy visszajönnek. Mert például a termelőt meg akarnám szerezni legalább. Nem
azt, amit meg lehet itt nyerni ebben, hanem erre a termelőre gondoltam, hogy remélem, hogy visszajön az. De hát szerintem biztos, hogy visszajön, mert például a mai napig is vissza szokott jönni olyan, te a, tudjátok, a gemtermelő, az a houseplant shop, amit megvettem, például, hát de oké, rámegyek, nincs semmi, szóval köszönöm szépen. Na jó, hát akkor ennyi lett volna már a My Little Pony Game Loft, és akkor legközelebb nem tudom, mikor fogom folytatni. Hát megszerzem, nem. Jó, most nem maradtam le Daring Do, bocsi. Legfeljebb majd videó kívül. Szóval akkor majd innen fogom folytatni a következő alkalommal. Úgyhogy köszönöm, hogy keresztétek a filmet, és visszat a következő videóban. Valamint, ahogy mindig szoktam mondani, külön minden Brown és Pegasus 5-es jelnek, pedig külön Brown és Viszlát.